Sziasztok! Igen, itt van velem a húgom. Köszönöm neki. Szia! És itt ezt kaptam most. És már egy olyan videót hoztam nektek, hogy mit kaptam húsvétra, és megkaptunk édességeket húsvétra, és azokat fogjuk megkóstolni. Hát, az első, amit most meg szeretnénk kóstolni a Satival, ezt már előre megterveztük. Óvatosan, Dudi. Jó, Deci. Ez a Baked Cocktail tojásai, ez belelóg óvatosan, ez bele. Tojásait fogjuk megkóstolni, a Satital egy kék, és akkor én választok egy másikat, és 5-ig lehet pontozni, szóval kóstoljuk is meg. Itt egy tusa! Úgy se látszik a videóba, szóval úgy se érdekel. Ha Itt egy tusa! Sati nem mersz, lerakom a YouTube-ra, jó? Itt egy tusa! Oké. Ez veszem, de... jönne volt íze. Az 5-ből 5-öt ért el nálam. De neked is? 5-ből mennyit? 2. A Satinak 5-ből 2-t ért el ez a cukorka. Jöhet a következő. Az is édesség, vagyis egy csoki. Dudi, légy ne nyúlj bele, random kihúzok. Igen, megmutatom nekik. Ez egy bárányos csoki. Ezt el is felvettem. Az nem tudod. Egyik a Sati, másik az enyém, tiéd a feje, ennyi a lába. Azt jó, finom, ez egy csoki. Te csoki. Nem jó. De. Ez 5-ből 5-öt ért el meg itt nálam. Neked? 3. 5-ből 3-at? Nem. Javul. 5-ből mennyit? 3-ba. 5-ből 3-at, oké. Ezt most a Sati fogja kihúzni nekünk. De kiszedem azt. Csubasztál! Kihúztál? Oké, kihúzott a Sati. Drága látta Sugi, ezt hagyj mutassam meg nekik. Kihúzott egy ilyen csoki tojást. Szintén, de egy kicsit így. Ezt is el fogjuk félbetörni. Adjad, ha El akarom. Törd el. Hát törd el. Eltörhetem? Aha. És mi? Itt a falon. Festék. Itt. Na. Itt. Sati, most nem dumálja? Jó, azt adjuk csináld, hogy én nagyon keveset leharapni, stb. Neki vagy. Azt nem bírom ezt a fajta csokit. Nem. Én is nem akarom. Nem bírom. Szeretek csokikat enni, de ez nem olyan telbe. Szóval ez így 5-ből 0. Neked is? Ne rakd oda. Neked is 5-ből 0? Igen. 0. Jó, most én húzok ki megint. Hát jó, még van olyan ízű, de most nem azt húzzuk ki. Most kihúztam egy ilyen Rittenhouse Splitter csokit. Igen, ez egy történet. Megnézzük, hogy milyen aztán. Videózunk. Megkóstolgatjuk a csokikat, ugye, Bubi? Én nem akarom. Hát a Sati most elmegy. Úgy látszik, ugye? Kutyusodat itt hagytad. Most már én fogok egyedül. Hova megy? Hova megy?
Nézd ki, Tali. Oké, jó. Megyek! Szóval ez a kedvenc csoki, ez egy mogyis csoki, szóval igen, itt van a lényen is. Kicsikében van. És felezem és mutatom a belsejét. Van ez meg az utolsó most se tiszem. Mondjuk a beállosság. Nem teljesen volt. Ha nekem visszajön az íz, akkor hát nem is hoztam vizet, amit tudnék inni. De tök jó. Oké, ezt fel is rakom. Ez jó íz. Szerintem majd amikor még megeszem. Megint szézak, ez szintén olyan, mint íze. De ez a Splurky. Ez nincs itt a írás. Ez kakaós szerintem. Írta. Kakaós. Ebben is darabok van. Nem elkezdünk, nem masala. Ez is ugyanaz. Ebben is ilyen darabok, annak remek. Aha! Szétmálik. Hát tudjátok, van az a Max Black, csak így. És teljesen arra hasonlít és a beszélésre. Az amúgy a telebi 5-ből 5 volt, és akkor ez is 5-ből 5, mert nagyon jó ízlik. A következő. Például ilyen lehet mikor ezt is kapni. De szerintem nem is fogom megenni, mert hát ezt későbbre tartogattam. Ez a csak a loli. Nyuszinyálóka, szóval ez a nyuszinyálóka. De most nem szeretném megenni. Később ezt helyette megeszek egy ilyet. Ó, gyorsabb lesz a süllés. És most már ezek vannak be, amiket már kóstolgattam tovább. Amit a mamáméktől kaptam, majd annyit eltalmazott. Ja, hát még ebbe várom. Fogok. Ezt se akarom megenni. Én már ettem bizonyos csokit. Párat de fogok megenni, mert... Ja, nem. Ezt a kapucsi is megkóstolom, lehet. Tessék! Megállom. Szóval ennyi volt a videó, ha tetszettek, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel. Sziasztok!